Emelek, szövegelek, vezényelek, ezért mondom, hogy szöveged egyenlően utána ez hogy csak ilyen, azt az gyerek normális én is ennek kellek el valakit. Tudod, olyan, mint amikor elfeneket állnak kint. Ez a más, csak szólok beszédet, ami olyan, mint a más. Embert elfogadni szeretem, ezért fuzira gerjedem, jó. Szeretem én is a hardcore szexet, amikor a Fecsi azt mondja, hogy gyere be, ések be, szexet. Igen, egyébként. Vasárnapi szavazáson mondjon 3 nemet. Igen, vagy nemet? Nemet. Mondok 3 nemet, férfi vagy Emma, azaz hermafrodita. Hermafordítva van fent a csapkán. Hermafordítva, ezt szólsz be, babám, most ma.